Szia Ági, sok szeretettel köszöntelek itt a Vénusz magazin videócsatornáján, és köszönöm szépen, hogy elfogadtad a meghívást. Eredetileg úgy jöttem hozzád, hogy te Bowen technikával foglalkozol, de aztán ahogy itt beszélgettünk, kiderült, hogy te ennél sokkal több vagy, és hogy a Bowen ez egy része csak a nagyon nagy egésznek. Ki is vagy te akkor valójában, és hogyan tudsz segíteni? Ez a világ legnagyobb spirituális kérdése, hogy ki is vagyok én, ha tudnám. Ez így ütős kérdés volt. A ki is vagyok érre talán a legjobb válasz, hogy miközben segítek embereknek, lassan kezdek rájönni, hogy ki is vagyok én. Igen, nő vagyok, biológiailag mindenképpen, voltam férnél, van 2 gyerekem, viszonylag nőiesnek is tűnök, de elképesztően nehéz sorsom volt, amiről sokat lehetne beszélni, de valójában szerintem nem az a lényeg, hogy honnan jövök, hanem az a lényeg, hogy most hol vagyok, és hogy merre felé tartok tovább. Amit már nagyon korán megtapasztaltam, hogy eredendően nőnek lenni jó, eredendően nőnek lenni áldás, eredendően nőnek lenni egy csodálatos érzés, viszont, hogy ehhez újra el lehessen jutni, mert ezt elfelejtettük, ehhez nagyon hosszú utat kellett bejárni, és nagyon, nagyon sok traumán és drámán kellett keresztül menni. Viszont ez a sok dráma és trauma arra jó volt, hogy minden egyes alkalommal újabb segítőket és segítségeket tudtam megtalálni. És igen, ja, ez jó, igen. Ezt tudod, hogy többfajta gyógyító létezik. Az egyik, akinek ugye keresztül kell mennie először rengeteg nehézségen, szenvedésen, hogy ő maga saját magát kezdje el gyógyítani, igen, és ezáltal másokat is aztán már fog tudni gyógyítani. Miken mentél keresztül? Milyen megpróbáltatásaid voltak? Ez milyen érdekes, látod, ebből sose gondoltam vele, hogy lesz valakiből gyógyító. Mert igen, van, aki annak születik. Én amikor kislány voltam, olyan 5-6 éves lehettem, mindig 2 dologgal játszottam. Vagy az volt, hogy beállítottam a babákat és a macikat egy kis iskolába, és akkor tanítottam őket, vagy az volt, hogy lefektettem őket úgymond a műtőasztalra, és gyógyítottam őket. Úgyhogy már kicsi koromtól kezdve egyértelmű volt, hogy tanító vagy gyógyító leszek. Vagy mind a kettő. Hát és igen, előbb-utóbb talán eljutottunk most már az utóbbihoz, mivel biológiából és kémiából sohasem jeleskedtem annyira, hogy orvosi egyetemre mehettem volna, viszont az irodalmat mindig is nagyon szerettem. Egy nagy váltással úgymond tanárpályára mentem, és magyar népművelő szakon végeztem annó még a múlt évezred vége előtt, 90-es évek előtt jóval. Nagyon sokáig tanítottam, majd 20 évig egyébként, viszont nem igazán kamaszkorom kezdetétől állandó nőgyógyászati problémáim voltak, úgymond öröklötten, emésztési problémáim voltak, tehát hogy elég sok olyan fizikai tünetem volt, amit mivel egészségügyi családból származom, eleinte abszolút az orvosi akadémikus módon haladva kezeltünk. Ám 21-22 éves koromban akkor az már a sokadik petefészek-ciszta műtétem volt. Jött egy hatalmas döbbenet,
és felismerés, hogy külső segítség által, hogy nem minden betegségnek van úgymond fizikai oka, sőt, kinyílt egy olyan kapu, ami azt mondta, hogy te lehet, hogy ezek a betegségek, ezek valahogy másképp keletkeznek. Hogy ennek lehet, hogy van valami más oka is. És így kezdtem el annó aztán elindulni, más irányba is keresni. Így kerültem először kapcsolatba a homeopátiával, így kerültem először kapcsolatba a Dahlkével és Detlefsen-féle pszichológiával, ahol ugye a betegségeknek lelki eredete van, címszóval lehetett utána nézni és elmélyülni önmagunkban. És aztán így szépen lassan, fokozatosan, különféle tanfolyamokat elvégezve, közben ugye a kérdésedre visszatérve, milyen traumákat átélve, haladtam előre. Hát a legnagyobb traumáim, talán az első legnagyobb, hogyha csak a felnőtt koromat nézem, hogy az első házasságom az nem igazán úgy sikerült, ahogy szerettem volna. Nőként elég sok fájdalomban és erőszakban volt részem, ami megmutatkozott abban, hogy nőgyógyászati problémáim voltak szinte állandóan. Utólag már megértettem ezt a történetet, és a mai fejemmel már másképp működnék, de akkor ez így történt, úgyhogy volt egy első nem túl jól sikerült válásom, amit aztán békében sikerült lezárni. Említetted, hogy voltak kora gyerekkorodtól nőgyógyászati problémáid. Ez jó. Könnyen estél teherbe? Jaj, de jó kérdés. Én úgy tudtam, hogy nem lehet gyerekem. Úgy tudtam, hogy nem lehet gyerekem, és hogy kicsi a méhem, és hogy hátrahajló, mivel, hogy kamaszkoromban rengeteg nőgyógyászati problémám volt, meg kora felnőtt korban is, első házasságomban nem is próbálkoztunk, hál' Istennek úgymond gyermekvállalással, viszont a második házasságomban most már ugye a gyermekeim apja, ő mindenképpen szeretett volna gyermeket, és én mondtam neki, hogy de nem biztos, hogy nekem lehet gyermekem. És azt mondta, hogy nem baj, akkor örökbe fogadunk. És szerintem ez volt az a történet, amitől én teljesen meg tudtam nyugodni. Ezt egyébként sok hozzám forduló nőnek is el szoktam mesélni, hogy én innentől kezdve mi úgy készítettük úgymond elő a fészket, és úgy vártuk a gyermekáldást, hogy ha akar, akkor jön, ha nem akar, akkor pedig bejelentkezünk a megfelelő helyekre, intézménybe. Adtunk magunknak 3 hónapot, hogyha ő azt mondta, hogy fiatal, erős férfiember, ha 3 hónap alatt nem lesz, akkor járjunk azért utána, és akkor 3 hónap után bejelentkeztem a kamaszkori nőgyógyászomhoz vizsgálatra, ugye hát megint megjött a menstruációm, és abban maradtunk, hogy maximum egy olyan vizsgálatot csinálunk, amiben megnézik, hogy esetleg mondjuk a petevezeték összenövés, és akkor egy átfújás, tehát ilyesmibe belementünk volna, semmi másban nem. És hát a jóisten csodája, hogy már levették a vért, különféle vérmintákat, ugye vizsgálatokra, fölfektetett a nőgyógyász ugye a vizsgálóasztalra, ultrahanggal elkezdte nézni a pocakomat, és hát felkiáltott, hogy Ági, 2 vannak, mondom, kik? Mik vannak 2? És gyakorlatilag várandós voltam már úgy, hogy mellette menstruáltam. Tehát ezt is el szoktam mondani a vendégeimnek, hogy az nem jelent semmit, hogy te menstruálsz, simán lehet, hogy már régen ott van a kis jövevény. Úgyhogy igen, könnyen estem teherbe. Sőt, én ezt nem is teherbeesésnek nevezném, hanem könnyen lettem állapotos és várandós. És amikor a második gyermekünket szerettük volna, akkor is ugyanígy volt, hogy azt mondta a volt férjem, hogy ő szeretne egy kislányt, és akkor így mondtam, hogy jó, hát akkor, ha te szeretnél egy kislányt, akkor legyen egy kislány. Ugyanúgy 3 hónapon belül Anna beköltözött a pocakomba. De akkor jól értem, az első az ikrek? Képzeld el, mind a 2 gyermekem ikerterhesség, és mind a 2 gyermekem
mert csak azért tudom, hogy ikerterhesség. Ugye pont Angszer Máriának van az ikerterhességekről nagyon, nagyon komoly rálátása. Ugye ő egy Hellinger-féle családállító, és nekem mind a 2 gyermekem ikerterhesség volt, és ez úgy derült ki, hogy mind a 2 gyermekemmel ilyen 4-5 hetes korukban már úgymond ultrahangon voltam, és többnyire ugye jóval később történik meg az első ultrahang, és addigra általában már ezek a ikerterhességek úgymond felszívódnak, tehát hogy csak egy gyermek marad. Úgyhogy nekem mind a 2, tehát gyakorlatilag 4 gyermekem volt. De akkor ehhez már tudatosan tudtál hozzáállni? Én akkor még ezt nem tudtam, hogy ez nem volt erről tudomásom. Utólag, mikor én ezekről a dolgokról tudomást szereztem, hogy mivel járhat egy ilyen ikerterhesség, értettem meg dolgokat, hogy mi hogyan működött mondjuk a gyerekeimnél, és ez nagyon utólag érdekes ráismerések voltak. Mit tanultál az anyaság által? Jó. Nagyon rossz volt a kapcsolatom anyukámmal. Nagyon-nagyon-nagyon-nagyon sokáig. Hozzáteszem, a végén már nem. Tehát úgy tudtam elköszönni tőle, sajnos már meghalt, hogy a legnagyobb békében és szeretetben váltunk el, és tényleg azt tudom róla mondani, hogy amennyire nem tudott nekem jó anyám lenni, azt szeretett volna lenni, de nem tudott, én nem éreztem annak. Annyira jó nagymamája volt a gyerekeimnek, és szerintem így megváltottuk ezt a történetet. Utólag értettem meg én is, vagy illetve folyamatában mindent. Nekem az anyaság azt adta, hogy sokkal elfogadóbb lettem önmagammal, sokkal megértőbb lettem másokkal, és én egy csodának tartom, hogyha valakihez beköltözik egy kis jövevény, és azt végig kísérheted az ő fejlődését, és ami a legszebb, és én erre az elejétől kérdeztem, hogy el tudom engedni őket. Tehát most már mindkét gyermekem felnőtt, már egyik se él velem, fiam már megnősült, lányom 1,5 éve költözött külön, és csodás látni az ő szárnyalását, meg életét. Úgyhogy nem is tudom, hogy mit adott, igen. Hát, meg mit adott a nőnek a megtalálását. Hogy igazán megérezni azt, hogy mi az, hogy nő. Hozzáteszem, ezt nem csak gyermekszülés által lehet megélni, de az egy óriási áldás, hogyha ez így megtörténik. És ugye a gyerekek azok nem a miénkek, ők csak jövevények, és mi vagyunk a világok alagútja, és egy ilyen csodás lehetőség, hogy végig kísérhettem őket, és láthatom. Mi volt az első eszmélésed, ami az első tanfolyamodra vezetett, és mi volt az a tanfolyam, ha lehet tudni? Első eszmélés. Szerintem az agykontroll volt annó. El sem mentem agykontroll tanfolyamra, de a Silva-féle könyvek voltak a 80-as években. Alkalmaztad a technikát? Abszolút, alkalmaztam a technikát, átütő erejű volt az akkor. Tehát, hogy az a fajta pozitív életszemlélet, ami ugye aztán sajnos át tud váltani egy lilaködös spiritualizmusba, amikor be happy minden, és minden töröl, tehát hogy megvannak ennek is a maga korlátai és a határai, de akkor egy teljesen más nézőpontot adott, hogy lehet a világot másképpen is látni, mint ahogyan eddig tanultuk, vagy eddig láttuk. Úgyhogy szerintem az agykontroll volt az első. Hát létrehoztunk akkor még az első férjemmel egy úgynevezett Silva-kört, akkor még Mosonmagyaróváron laktunk, művelődési házba mentünk be, és megkértük a művelődési házat, hogy szeretnénk népszerűsíteni ezt a technikát, és nem csináltunk mást ott ezen, mint hogy mondjam, felelevenítettük a pozitív gondolkodásnak, meg az együttlét örömének az érzését, igen. Tehát akkor már kezeltél
Agykontrollal is. Én ezt nem hívnám ugye kezelésnek, mert ez semmi, egyszerűen közösséget építettünk. Egy közösséget, ahol összejöttünk, spirituális dolgokról beszélgettünk, a világ más szemléletéről, ugye akkor jöttek be ez a 80, mikor lehetett ez? 89, 90, tehát hogy igen. Tehát az egyik volt az agykontroll, a másik volt Ed féle jóga, aki hát egy csoda volt, tehát hogy ott is a pozitív életszemlélet, meg a másképpen táplálkozás, meg a légzés szerepe, tehát hogy így szerintem így ezekkel indult. Aztán jött hozzá ugye a homeopátia, ezek voltak így az első nagy dolgok. Igen, ez a három. Aztán a következő volt az EFT, az érzelmi felszabadítási technika. Erre volt sógorom, hívta fel annó a figyelmemet. Ez volt egy olyan átütő erejű szintén, ahol ugye addig is tudtam ugye az energiákról, a meridiánrendszerekről, de ugye az EFT egy olyan technika, amivel a meridiánokban lévő beakadásokat, blokkokat gyönyörű szépen lehet oldani, és ott is energetikailag egyszerűen egy sokkal jobb állapotba tudsz kerülni. Az EFT mellé jött, azt nem elhanyagolandó az egyéni terápia, mármint, hogy én jártam egyéni terápiára, mert amikor elváltam az első férjemtől, és aztán összekerültünk a óriási szerelemmel, a második férjemmel, akkor még nem voltunk házasok, és válságba került a kapcsolatunk, és arra jöttem rá, hogy ez az ember ugyanúgy viselkedik, mint az első ember, mármint, hogy elkezdett ugyanúgy viselkedni, ami nekem nem jó, mert az sem volt jó, és mi a közös nevező a két emberben, miközben két teljesen különböző emberről beszélünk, és hát a közös nevező én voltam. Úgyhogy akkor elmentem segítséget kérni egy csodálatos emberhez, egy pszichológushoz, aki egyébként spirituálisan is egy rendkívül magas szintű ember volt, nagyon rejtőzködően és visszavonultan dolgozott, Dezsőné Nyikos Mária egyébként, kevesen ismerik, pedig ő volt az a médium, akin Müller Péternek a könyvei, a Kígyó és Kereszt és egyebek, ezek lejöttek annó. Ő volt ezeknek a könyveknek a szakmai lektora is annó, és egyébként pszichológus, balettáncos, vegyészmérnök és egyebek, magasan képzett hipnoterapeuta, tehát egy csodálatos ember volt. Én második anyámnak szoktam nevezni, a szellemi anyámnak, mert az önmagamra ébredésnek ő volt a bábája, úgyhogy eleinte egyéni terápiába jártam hozzám, aztán önismereti csoportba hosszú-hosszú éveken keresztül, majd ő volt az az ember, amikor aztán eljutottam már oda, hogy én is elkezdtem úgymond egyéni, meg csoportos foglalkozásokat tartani. Ő volt az az ember, aki odaadta az ő kis kuckóját nekem, hogy ott bontogassam a szárnyaimat, hogy legyen hol elkezdenem. És hogy kezdted el? Úgy kezdtem el, hogy eleinte az EFT-vel foglalkoztam, így kerültek hozzám úgymond emberek, baráti ajánlásra, ugye egyrészt önmagamon, másrészt másoknak segítve, illetve volt egy honlapom, a kopogtas.hu, mert valahogy nem akartam, hogy EFT honlap, ez így nem tetszett, hanem hogy mi ennek a lényege, hát ugye a kopogtatás volt, ez a kopogtató akupresszúra, és létrehoztam a kopogtas.hu honlapot, amit aztán egy pár év múlva érdekes módon feltörtek, úgyhogy már nem az enyém a honlap. Nagyon sokáig a régi nagyon sokáig a régi Facebook oldalam is ugye hát így működött, a kopogtas.hu-ra voltak az utalások, de már nem az én honlapom sajnos, de hát mindig tovább kell lépni. És EFT-vel dolgoztam, és aztán volt egy olyan
hogy egy gyógynövény készítményt is forgalmaztam, mint akkoriban sokan próbáltunk úgymond jó cselekedetet tenni, és megtaláltak egy olyan készítménnyel, ami gyógynövény, kristályterápia, homeopátia volt így egybe, tehát úgy valahogy mindent ötvözött, és nagyon zavart engem az, hogy ez a készítmény nagyon drága volt, és volt, akinek segített ez a készítmény, volt, akinek meg egyáltalán nem segített. És egyszerűen kerestem a választ arra, hogy vajon ennek mi lehet az oka, és akkor küldtek el már nem emlékszem, hogy ki volt az az ember, aki küldött nekem egy linket, a Új Medicinás linket, Barnai Robertónak egy videóját, amiben egy 1,5 órán keresztül beszélt Hamer doktorról, és a biologika akkor még nem biologikának hívtuk, új medicina, tehát a germán gyógytudomány Hameri törvényeiről, és meghallgattam azt a videót, és egyszerűen így pozitív sokkot kaptam, mert ott volt az a pont, amikor így teljesen más vágányra állt az életem, mert megértettem azt, hogy betegségeink azok nem betegségek, hanem értelmes biológiai különprogramok, és hogyha ezekre nem betegségként nézünk, hanem értelmes biológiai különprogramokként, akkor a legősibb félelmeink válnak semmisé, és a legősibb félelmeink semmisé tudnak válni, akkor sokkal könnyebben tudunk megnyugodni, békésen élni, harmóniában élni, nyugalomban lenni, sokkal könnyebben viseljük az élet csapásait. Úgyhogy következő héten ott is már tanfolyamon ültem. Az egyik legelvetemültebb, leglelkesebb konzulensé váltam. Az akkor még, nem tudom, hogy most van-e még fórumuk, de akkoriban ez 2009 tájékán volt, igen, 2008-2009, rendkívül intenzív fóruma volt az Új Medicina honlapnak. Ott én Aneila néven futottam, több mint 700 hozzászólásom volt. Az életemet nem más, azzal töltöttem, nem csináltam mást, mint naponta olvastam ott az embereknek a kétségbeesett kéréseit, és igyekeztem úgymond válaszolni rá, nem orvosi szempontból, nem egészségügyi szempontból, hanem már akkor is megértettem azt, hogy ha a lélek, az elme megnyugszik, akkor a test meg tudja a dolgát, és az gyönyörű szépen helyreáll. És egyszerűen igyekeztem nyugalmat, békét, megértést sugározni ott ezen a honlapon. Akkoriban én ott az EFT technikát tudtam mellé ajánlani, meg ugye a magyarázást, hogy megértetni az emberekkel, hogy mi hogyan működik. Úgyhogy hát igen, így indult. Hát átalakult ott is minden, úgyhogy nem vagyok már a Új Medicina honlapon. Én magam kértem annó a levételemet onnan egyébként. Túl vagyok egy kuruzslásvádon, amit ott a 2910-es évben többen elszenvedtünk, és rendesen visszavetette az egész életünket, legalábbis az enyémet mindenképpen, mert onnantól kezdve nem mertem kommunikálni, mint ahogy most is borzasztóan nehezen vagyok rávehető ilyen nyilvános beszélgetésekre. Aztán ebből a Új Medicinánál úgymond elszenvedett konfliktusokból a Theta Healing volt az, ami kihozott, mert a Theta Healing volt az a technika, ami segített a mély, több száz, több ezer, Isten tudja mikor beragadt boszorkányságvádat feloldani, és ez most teljesen mindegy, hogy ez igaz vagy nem igaz, a lényeg az, hogy én ott tudtam újra felszabadulni, és utána jött pontosan a Bowen technika, tehát, hogy ez valahogy így jött, hogy ugye adták nekem sorba, jött a Theta Healing, aztán jött az, hogy előadást tartottam ugye Veszprémben a Natura napon,
az akkori tanfolyamomat, a léleklétre tanfolyamot hirdetve, de ott beállt a nyakam előtte, amiben aztán segített az egyik legjobb magyar bóvenes egy-két mozdulattal, akkor rájöttem arra, hogy úristen, milyen technikák vannak, aztán így elkerültem bóven technikát tanulni, de közben jött ugye életem legnagyobb traumája a vállásom, ami teljesen váratlanul ért, hogy felbomlik az addig biztosnak hitt életem. Aztán utána, mikor már azt hittem, hogy minden szép és jó, minden rendben van, tényleg nagyon szépen sikerült a bóven praxist is felépíteni, és minden szépen nyugodtan alakult, a vállásom is lerendeződött, új párkapcsolatom is lett, harmonikus, békés, nyugodt, minden úgy a helyére került. Akkor még jött egy 19-re lapot húzva egy brutális lakástűz, amiben gyakorlatilag elvesztettem mindenemet, ami fizikai anyaghoz kötött. Itt volt a legnagyobb, azt gondolom, hogy megvilágosodás élményem, mert amikor a lakástűzből éppen fizikailag teljesen éppen, de sikerült kimenekülnünk, és ott állt mellettem a lányom, és ott állt mellettem a párom, akkor én egy ilyen euforikus örömállapotban voltam, és kérdeztem, hogy ez normális, hogy én boldognak érzem magam? Hogy egyszerűen azt érzem, hogy minden rendben van, hiszen itt vagyunk, és az, hogy elégett mindenem, ami a múltamhoz kötött, a könyveimtől elkezdve az összes emlékeimig, ez csak azt jelenti, hogy menni kell tovább, úgyhogy megvolt a Főnix madár effektus is, de ez most így nagyon egyszerűen és röviden. Hogyan foglaltad össze ezeket a technikákat, amit eddig tanultál, és hogyan foglalkozol magaddal, hogyan foglalkozol másokkal, illetve úgy tudom, hogy összeraktál egy teljesen egyedi technikát. Lehet-e erről tudni valamit? Köszönöm a kérdésed. Lehet, hogy mondtad, hogy szereted az idézeteket. Amikor én elkezdtem úgymond segítőként tevékenykedni, nekem örök kedvencem volt a Vörös Sándor, és Vörös Sándor idézetből lerövidítve a legkedvesebbem, az alattad a föld, feletted az ég, benned a létra. Ezért is lett például a Facebook oldalamnak annó Léleklétra neve, ezért voltak a tanfolyamaimnak az a neve, hogy Léleklétra. Imádtam ezt a hasonlatot, imádtam ezt a képet nagyon sokáig. És képzeld el, azt hiszem, hogy tovább léptem. Ugyanis az, hogy alattam a föld, felettem az ég, bennem a létra, ez igen, összekötöm az eget a földdel, és ugye én vagyok a létra. De nekem ehhez mindig volt egy olyan érzésem, hogy ezen mászni kell. Hogy soha nem vagyok elég. Hogy soha nem fogom elérni az eget, vagy soha nem tudok elég mélyre lemenni a földbe. Hogy folyamatosan ásnom kell a múltba, hogy folyamatosan keresnem kell, hogy minek mi az oka, és folyamatosan valami felé haladnom kell, amit soha büdös életben nem fogok elérni. És az egyik legnagyobb változást azt nekem a Qigong hozta. Egy pár évvel ezelőtt, talán ez most már a 3. év lesz, hogy Tamáshoz elkerültem Qigongozni, és ott éltem meg Qigong közben először azt a fajta jelenlétet, amikor azt éreztem, hogy össze van kötve az ég a föld, és hogy lényegtelen az ég a föld, mert hogy én vagyok a lényeg, az a lényeg, hogy ha bennem béke van, akkor a világomban is az van, az a lényeg, hogy adott körön belül van mindig mindenre a megoldás, és nem kell ahhoz nekem már visszamennem, mondjuk Theta Healinggel, nem tudom én hány száz évet megkeresni, hogy vajon mi lehetett az oka annak, hanem itt, a jelenben mindig, mindenre van megoldás. És ugye a kedvenc
bocsánat, ez már saját idézetem, tehát én most már csak ezt használom, mindenre ezt mondom, hogy ha bennem béke van, akkor a világomban is az van. Ha bennem rend van, akkor a világomban is rend van. És hogy mi a rend, az megint azon múlik, hogy mennyire élünk elvárásmentesen. Mert sokan azt hiszik, hogy folyamatosan pozitívnak kell lenni, meg folyamatosan be happy-nek kell lenni, meg folyamatosan rózsaszín lila ködbe kell élni, de közben, és valahol a léleklétre is igaz, de közben nem vagyok legyökerezve a földre, nem vagyok itt az anyagi valóságban, ebben a síkban bent, akkor szétesik a világ. Arról tudsz mondani pár szót, hogy mi az a csikung? Mi az a csikung? Hogy nekem mi a csikung? Azt Hát, vagy annak, aki nem ismeri, egy pár szóban. Energiagyakorlatok. Energiagyakorlatok, ha külső szemlélőként látja valaki, akkor én azt mondanám a csikungra, hogy egy mozgásos, lágy mozgásos energiagyakorlat. Igen, egy belső testfigyelés, egy belső testérzékelés. És akkor itt jött le neked mondjuk a saját tanfolyamodnak a tematikája, ötlete? Nem, a saját tanfolyamom ötlete az onnan jött, hogy én nem szeretem az online formát. Én nagyon szeretek így beszélgetni. Igen, van létjogosultsága, sok mindenben óriási segítség, de jött a Covid, és nem tudtak az emberek hozzám jönni. Nem jöhettek. Más kérdés, hogy előbb-utóbb mi aztán találkoztunk és kezelődtünk, de akkor jött az, hogy át kéne adni valahogy úgy valami segítő csomagot az embereknek, amivel ő önmagát otthon tudja. Mert hogy ugye gyógyító és tanárénem van, de valójában én a tanárént szeretem a legjobban, mert hogy az a jó, amikor valamit át tudsz adni, amit te megtapasztaltál, és azt a másik attól meg tud könnyebbülni, tovább tudja vinni, tovább tudja fejleszteni, és én nem azt szeretném csinálni, hogy hozzám naponta jönnek az emberek, és kezelgessem őket, és pillanatnyi megkönnyebbülést, vagy egy-két hétre, de megkönnyebbülést adok, hanem megtanítani, megmutatni nekik, hogy hogyan tudják ők ezt saját maguk is, mert egyébként mindenkiben ott van, úgymond az öngyógyulás, teljesen mindegy, hogy milyen technikát használsz hozzá, valójában technika se kell hozzá, mert ugye itt jön a biológika, vagy az új medicina, hogy technika se kell, mert hogyha te éppen helyreállítási szakaszban vagy, semmi más dolgot nem kell tenned, mint fekszik, nyugszik, pihen, és meg fogsz gyógyulni. A technikák csak ahhoz kellenek, hogy esetleg hamarabb meggyógyuljál, vagy esetleg kevésbé erősek legyenek a tüneteid, de hogy valójában minden megtörténik, és hogyha te megengedésben éled az életedet, akkor szépen végig fogsz rajta menni, így is vagy úgy. Tehát így is végigmész, meg úgy is végigmész. Úgyhogy az a technika, amit én összeraktam, az nem más, mint hogy a Bowennek azokat a mozdulatait, amiket önkezelésre is lehet használni, azt megtanítom. Megtanítom a biologikának, új medicinának, germángyógytudomány milliónyi néven fut ez. Megtanítom ennek az alaptörvényeit, és a lehető legegyszerűbben átadva, hogy a saját életedben megtapasztalva tudd ezt működtetni, és ne essél kétségbe, félelemmentesebben éljél. Megtanítom ezen a tanfolyamon a Schüssler-Stroke-nak az hát olyan tanfolyamom is volt, igen, minden. A Schüssler-Stroke-nak az alaphasználatát, megtanítom ezen a tanfolyamon azt a kis elsősegélycsomagot, amit én használok önmagamnak, most már közel 20-30 éve, amiben olyan gyógyszerek vannak, gyógyhatású készítmények, olyan vitaminok, amik számomra beváltak, és azt gondolom, hogy teljesen jól átadható. Megtanítom ezen a tanfolyamon a
hegtép, crosstép működését, ami megint csak egy külön varázslat, tehát hogy... Ez megint nem értem, ez micsoda? Arról jaj, de jókat lehet beszélni. A hegtép, crosstép az egy olyan kis... Várjál, azt megmutatom. Egy ilyen kis sebtapasz, ami egy lukacsos szerkezetű, egy japán professzornak a találmánya, ő annó abból indult ki, hogy a meridiánok ugye a bőr felszíne alatt 2 mm-rel mennek, érdekes módon egyébként a kötőszöveti háló is, tehát olyan, mintha a meridiánok egyébként a kötőszöveti hálóban lakoznának, szóval ez is egy jó dolog, és ha a meridiánokban blokk keletkezik, ugye feszültség van, akkor ez a kis lukacsos szerkezetű kis sebtapasz, hogyha fölötte elhúzod, akkor gyakorlatilag így ráhajlik, rátapad, és a lukacsos szerkezete miatt folyamatosan nyitva tartja a meridiánt, és ezért tud oldódni finoman, gyengéden ez a blokk. Úgyhogy ez a crosstép, ez jó fájdalomkezelésre, jó görcsoldásra, jó hegkezelésre, mert ugye a hegek is több réteg mélységben össze vannak tapadva, tehát van olyan vendégem, aki mondjuk 30 évvel ezelőtt műtötték mondjuk a bokáját, és a mai napig abban feszülés van, és mai napig ez a feszülés okoz különféle elváltozásokat az ő testében, és bármilyen kezelésre elmegy, tisztelet a kivételnek, mert egy-kettő van, aki másképp gondolkodik, de többnyire a fáj a váll, akkor a vállát masszírozzák. Jó esetben még esetleg a hátával foglalkoznak, de a hegeivel nagyon kevesen foglalkoznak, és ha foglalkoznak is, általában fájdalmas módon, tehát egy nagyon hatékony, de iszonyatosan fájdalmas a hegkezelésben, amikor ilyen hegkéssel, ilyen fasziakéssel tépkedik föl. Na most ezzel sokkal gyengédebben lehet ezt végrehajtani, és ez megtanulható. Tehát ez nem ördöngészség, nem kell hozzá egyetemi végzettség, nem kell hozzá egészségügyi ismeret, nem kell hozzá anatómia ismeret. Ugye vannak a kineziotépek, amik nagyon jók, nagyon hatékonyak. Én is tanultam kineziotép kezelést, de én személy szerint inkább nem használom, mert nincs olyan szintű tapasztalatú anatómia ismeretem, hogy én ezt őszintén, hogy merjem használni, mert ha a kineziotépet valaki rosszul teszi föl, többet árt, mint használ. És ugye vannak olyan kinezió tanfolyamok, ahol mit tudom én, néhány órába tanítják ezt meg, és vannak olyan tanfolyamok, ahol nagyon komoly képzést és nagyon komoly anatómia ismereteket igényel. Ez viszont, ha rossz helyre tennéd föl, egyszerűen leesik. Nem fog ott maradni, ledobja magát. Úgyhogy szeretem az olyan technikákat, és ezeket ötvöztem egybe, amivel nem lehet ártani, egyszerűek, bocsánat, de Mari néni is meg tudja tanulni, nem kell hozzá tudományos anatómiai és nem tudom én milyen ismeret, csak egy nyitottság, egy tiszta szándék, hogy segíteni szeretnék, oldani szeretnék, megkönnyebbíteni szeretnék, és nem kell hozzá feltétlen beszélni. És ugye annó azért raktam ezt össze, mert hogy ugye a Covid-ban nem nagyon lehetett mászkálni, és az anyukák, akik otthon vannak, és a nők, és ugye itt ez az egyik legfontosabb témám, hogyha egy nő jól van, akkor a családja is jól van. Tehát ennyi. Tehát ezen lehet vitatkozni, én nem vitatkozom ezen, én ezt tényként állítom. Szóval, ha egy nő jól van, a családja is jól van, saját tapasztalás, és komolyan volt erre több is. Viszont nem tud mindenki terápiába járni. A terápia nagyon jó, a terápián segítők óriásiak, de nem tud mindenki abba járni, és hogyha én megtanítok olyan technikát, amivel az anyuka otthon a családját rendben tudja tartani, az anyuka otthon a családjába hetente egyszer ki tudja fektetni őket, és mindenkinek azt mondja, hogy most csücskus, fekszik, nyugszik, és csinálok rajtatok pár lágy, könnyed, gyengét, pengető mozdulatot, akkor egyszerűen szerintem előbb-utóbb eljön a világbéke, mert hogyha anya rendben tartja az otthon lévőket, akkor ez így hatványozódik tovább. És anya a barátnőjével megkezelik egymást, vagy ha netántán olyan trauma van, akkor vannak segítők, persze lehet menni tovább,
de hogy egyszerűen az volt a célom, hogy valami olyan segítő csomagot összeállítani, ami mindenki számára anyagilag is, energetikailag is, elérhető, közérthető, átadható, továbbvihető, továbbfejleszthető, úgyhogy, és tényleg minden tiszteletem a spirituális irányzatoké, én is sokat végigjártam, végig tanultam, de hogy kell a kézzelfogható, egyszerű valami, amit nem feltétlen kell érteni, hogy miért működik az úgy, csak csináld, és jól leszel. Ugye az előbb említetted ezt a kézzelfogható pengetést, ami ugye a tanfolyamodnak is a része, és ez a pengetés, ez a Bowen technika része. Egy pár szóban elmagyaráznád nekünk, hogy ez hogyan működik, hogy mire jó? Kötőszöveti hálón, mint egy memóriahálózat, bármilyen fizikai trauma, vagy lelki trauma ér, az a kötőszöveti hálóban lenyomatként ott marad. Ha például egy heged van, akkor ugye ott a kötőszöveti rétegek összetapadnak egymáson, és attól, hogy összetapadnak, nézzük meg mondjuk a pulcsima kötőszövet, ha ebbe itt van egy bármilyen csomó, bármilyen összetapadás, az húz mindenfelé a hálózatban. Ergo, hogyha mondjuk valakinek fáj a dereka, akkor az 90%-ban nem a derekánál lesz a problémája, mert úgy szoktuk mondani, hogy soha nem a tettesek sírnak, hanem az áldozatok. Hogyan is? Ezt várjál, nem a tettes sír, hanem az áldozat, igen. Hogy ugye a tettes az a bokája, ahol mondjuk volt egy súlyos bokaficama, az áldozat pedig már a dereka, ami a kötőszöveti hálón a folyamatos kiegyensúlyozódásra, harmóniára, stabilitásra törekedve, ugye a testem mozog erre-arra, és előbb-utóbb ugye a derekamnál lesz a fájdalom. És a Bowen technika azt csinálja, hogy a kötőszöveti hálón egy ilyen kis pendítő, gördítő mozdulattal egy elektromos impulzust indít el, ami felmegy az agyba, és az agy, mint hardware és a rajta lévő szoftverek ellenőrzi, hogy ahonnan kapta a jelzést, hogy az ott rendben van-e, az eredeti programozottság szerint működik-e, és ha nem, mivel folyamatosan harmóniára, nyugalomra, kiegyensúlyozásra törekszik a test, fogja és kiadja rá, úgymond a helyreállító parancsot. Tehát valami elképesztő, amit ez tud művelni, mert végtelenül nagy feszültségben, energetikai, fizikai feszültségben lévő embereket, ha néhány ilyen kis gyengét kis mozdulattal megpendítesz, teljesen kilazulnak és harmóniába kerülnek, és nem értik, úgymond, mivel az elsődleges az idegrendszer, amit ugye átkapcsol nyugalmi állapotba. Úgyhogy ilyen ez a technika. De hogyha ez egy ilyen elektromos impulzust küld az agyba, akkor ez megráz minket, vagy ez fáj, vagy ezt hogyan képzeljük el? Maga a mozdulat az nem fáj, egy-két olyan mozdulat van, ami bizonyos kezeléseknél érzékeny lehet. Maga a mozdulat nem fájhat, szólni is kell a vendégnek, hogy jelezze, hogyha netántán fájdalomérzete van. Ez egy ilyen kis gyengéd gördülő, mint hogyha megböktelek volna ott, vagy csak hozzád értem volna. Viszont van, aki érzi, ahogy ez bizseregve tovább halad a testedben. Úgyhogy tényleg olyan, mint amikor a fizikoterápiára jártam annó kamaszkoromban a térdemmel, és ilyen elektromos cuccokkal stimulálták a térdemet. Na most Bowen kezelés közben én ugyanilyen érzeteket érzek. Olyan érdekes, hogy van egy nagyon cuki vendégem, egy idős hölgy, és váll problémái voltak, illetve konkrétan az egyik válla volt totálisan befagyva, és jött hozzám kezelésre, és feküdt az ágyon, úgy zajlik a kezelés, hogy ugye csinálunk mindig egy-két mozdulatot, utána kimegyünk, és a vendég itt fekszik, csukott szemmel, önmagára figyelve, azt figyelve, hogy milyen érzetei vannak a testében, és visszajöttem, és a néni azt mondja, hogy Ágika, az hogy lehet, hogy az egyik karom jéghideg, a másik meg tűzforró. És akkor el tudtam neki magyarázni, hogy hát ugye a te agyad a legjobb számítógép, megkapta a jelzést, és azonnal érzékelte, hogy mi van. Arra a karodra, ami be van fagyva, tehát a befagyott vára,
azonnal kiadta a melegítő programot, azaz elkezdte melegítéssel belülről oldani. Az a karod, ami viszont gyulladásban van, és még nem is vetted észre, hogy gyulladásban van, de a kompenzációs tartás miatt már gyulladásban van az a karod is, arra meg kiadta a hűtőprogramot, hogy kezdje el hűteni. Úgyhogy ez valami csoda, ez a rendszer. Ez nem térek magamhoz tőle a mai napig egyébként, hogy mennyi csoda történt ezáltal már. Én azt látom, hogy egy ilyen folyamatos spirális fejlődésben vagy. Hogy képzeled el magad 5 év múlva? Milyen terveid vannak? 5 év múlva? 5 év múlva ülök a zalai kis birtokunkon a diófa alatt. Lógatom a lábamat. Nézem, ahogy nőnek a virágaim, és havonta mondjuk 2-szer feljövök Budapestre, hogy a régi vendégeimet megkezeljem, bár ha van kedvük, akkor lehet eljönnek majd Zalába utánam. És havonta 1-szer tartok egy tanfolyamot, ahol átadom még mindig a tudásomat, mert nem szeretném azt a hibát elkövetni, ami drága mesternőm, aki úgy halt meg 81 évesen, hogy ilyen kötegnyi kézirat maradt utána, és próbáljuk összeszedegetni a mindent is, hanem szeretném ezt valahogy így kikristályosítva letenni, és átadni, és remélve azt, hogy nekem ezzel már nincs dolgom, mert hogy nem mehetek úgy el, hogy megint csöndben voltam, és hogy az összes tapasztalatomat elvittem. Ja, valami ilyesmi. 5 év múlva már csak lenni szeretnék. Ja. Nem akarok pörögni. Nem. Nagyon szépen köszönöm, Ági, ezt az őszinte, mély interjút, és én kívánok neked a továbbiakban minden jót, sikerüljön összehozni mindent, amit szeretnél, és köszönöm, hogy itt voltál. Köszönöm, Viki. Köszönöm.